Sziasztok! Szigetvári Zoltán informatikus vagyok. Kérdeztétek, hogy a Synology Notion miért erőltetem ennyire a Dockerbe való munkát, és miért nem jó nekem a virtuális gép. Domival beszélgettünk erről nem keveset, és az a döntés született, hogy ezt a saját asztali gépemen fogom nektek bemutatni, kicsikét nagyobb körítéssel, mint ahogy ezt a Notion meg lehetne csinálni. A tesztprogramunk az lesz, ami itt kint van a képernyőn. A program az elején fogja magát, és keres egy pár prímszámot, majd a megtalált prímeket 20-szor kiírja a Winchesterre egy fájlba. Ennek ebben a formában ilyen nem sok értelme van, azonban amikor vettem föl a videót először, akkor kiderült, hogy hát bizony elég rövid ideig tart a megtalált prímeknek a Winchesterre írása, és nem nagyon lehet következtetést levonni az eredményekből. Úgyhogy kénytelen voltam ezt az időt növelni, erre találtam ki azt, hogy 20-szor egymás után írom ki ugyanazt. A program végén 3 értéket írok ki, hogy mennyi ideig számolt, mennyi ideig írta ki a fájlokat, és mennyi volt a teljes futási idő. Ezt a programot le fogom futtatni Windows parancsorba, Windows Linux alrendszer parancsorba, Dockerbe. Itt érintőlegesen megmutatom a Docker image elkészítését is, valamint virtuális gépbe. Az összes használt számítógép föl van frissítve a legfrissebb csomagokra. A használt program az alapvetően az a program, amit az IT Command oldalon mutattam be a Python program optimalizálásával kapcsolatban, a link a leírásban. Készítsük el a Docker image-et. A Docker image-et a legegyszerűbben egy Dockerfile nevű leíró fájllal határozhatjuk meg, vagy írhatjuk elő. Itt látjuk az első sorban, hogy egy Ubuntu lesz a kiindulási imidzsünk, ami igazából egy Ubuntu, hát nagyon alap telepítés. Itt nagy orcával megjelöltem magam, hogy én vagyok a maintainere ennek az image-nek, mármint, hogy amit most készítünk, nem az Ubuntunak. Az első lépésünk, hogy a mai napig fölfrissítjük az összes csomagot, amit találunk, majd telepítünk egy pipet és egy Pythont. Ugye a Python a futtatókörnyezetű, a pipre azért van szükség, hogy föl tudjuk tenni a datetime modult a Pythonhoz, amivel az időt mérjük, hogy mennyi ideig futnak a programnak a bizonyos részei. Bemásoljuk az image-be a programunkat, majd elindítjuk. A képernyőre ki fogja írni a futási eredményt. A Docker image-et a Docker build paranccsal tudjuk elkészíteni, és adunk neki egy primes nevet, jobb nem jutott eszembe. Hát ez nem tartott különösebben sokáig. Akkor most kezdjük el a méréseket. Először futtassuk meg magán a számítógépen ezt a Python programot. Tehát most számítógépen parancsorban futtatunk. Most futtassuk meg Dockerbe ugyanezt. Indítsuk el a programot a virtuális gépen is, és nézzük meg, mennyi idő alatt fut. Felhívom a figyelmet, hogy ez egy igazi pancserteszt. Ahhoz, hogy messze menő következtetéseket vonjunk le bármiről,
Természetesen többféle programot többféleképpen kéne tesztelni, de nagyságrendi gondolataink ennek alapján is lehetnek. Ha minden mérési adatunk meg lesz, akkor egy Excelbe össze fogom foglalni, hogy jól lássuk, hogy miről beszélünk. Most következik a Windows Linux alrendszer. Itt is megfuttatjuk, valamint a virtuális gépben is. Akkor most egy kicsit visszavonulok, és Excelbe összegzem az eredményeket. Na, elkészült az adatvizualizáció. Kék oszlopokkal jelöltem a számolási időt, borostyán színű oszlopokkal jelöltem a fájlírási időket. A teljes futási idő a kettő összege, azt igazából zavarónak találtam, úgyhogy levettem a diagramról. Értelemszerűen a számolás a leggyorsabb az alapgépen volt, ezen senki nem lepődik meg. A Windows Linux alrendszeren vészesen hasonló eredményeket kaptunk. Azonban itt következik a meglepetés, amit esetleg egy nálam hozzáértőbb megmagyarázhatna, hogy a számolási idő az úgy alakult, ahogy vártuk, tehát Dockerben egy picikét tovább tartott a számolás, azonban a fájlírási idők csökkentek, amire nagy mértékben sikerült nem számítanom. A virtuális gépen pedig mind a számolási idő, mind a fájlírási idő szignifikánsabb, magasabb, mint az, hogyha saját gépen futtattuk volna, ez megint a várt eredmény. Itt meglepetést csak a Docker okozott. Az utólagos értékelések szerint valószínűleg itt valami pufferelési dolog lehet, hogy a Docker bepufferelte a fájlírást, és nem a valódi írási időt mértük, hanem valami mást. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, kérdésetek, megjegyzésetek van, legyetek szívesek a komment szekcióba ezeket megtenni. Sziasztok!